visszatértem, nincs ok a pánikra. Helyvargáné, káposztát fősz, kontya alá ütött a gőz. Szánya veti hacukáját, kinek adja slash lányát. Nem adja azt más egyébnek, császár ő kemébe. Anyád! Egy kis malac röf, trombitálgat töf, trombitáján víg a száján, trombitálgat töf. Zöld erdőben jártam, virágok között, megláttam egy törpét, kiszalonnát sütött. Szóltam neki, hogy adj egy falatot, rám nézett a törpe és fityiszt mutatott. Bekakáltam. Megkóstolhatom? Küldjek? De csak postán. És amikor hozza a futár, megszagolom. Úgy érzem, lesz még egy videó YouTube-on rólunk, Dani. Hentai. Az amikor állattal csinálják, nem? Hát tényleg az anime. Anime az nem izé? Játék? De villogjál már, légy szíves. Kajak, nekem van olyan lámpám, amit fel kell tekerni a MOL benzinkúton, vettük ilyen pontokért, mert apa ismeri a izét, a pultos embert, és akkor kér tőle pontokat. És akkor váltunk ilyen Bear Grylls izét. Az igen, geci, fataláról dobott a játék, bazd meg, a kurva anyján. Az nem azt jelenti, hogy hiba? De hiba. Túl pro játszik vele, az a baj, szerintem azért dobott ki. Ja, lehet amúgy. Nekem akkor szokott kidobni a játék, amikor... ez bele fikázik, bele szarig a mikrofonba. Hát edenébe így szokás. Anyádat, hogy lecsúszik ez a kaki. Lehet, hogy tüsszentettem és lecsúsztál véletlen játékban. Olyat tüsszentettem, hogy orkán erejű volt, és lecsúszódott az összes játék. Így van, így van. A Kft. Én vagyok. Hogy hívják benne az Zsófi ügyvédjét? Patrik. Én nem tudom. Gedeon. Ja, kajak, Gedeon. Gedeon bácsi a nők csábásza. A Gedeon az nem egy tyúk? Vagy mi az a régi mesekönyvek? Itt na, ez most lehet, hogy becsúszant, geci. Ez tuti becsúszant. A váratlan vendég. Mindig a legrosszabbkor jön, én már tapasztaltam kiskoromban is sokszor. Nekem régen olyan volt, hogy ültünk itt a lépcsőház előtt, és akkor amíg anya vitte le a bicajt, bemászott hozzám egy kutya a lépcsőházba, én meg féltem tőle, mert én nagy barna volt. Olyat figgottam, hogy betart. Fölállt a két lábára. Ja. Azt bekaptam neki. Visszamenjél, kurva anyádat! Visszamenjél! Hozzám, ha az évnyiton odajön egy tanár, és azt mondja nekem, hogy milyen volt a nyaram, szembe köpöm, és azt mondom neki, hogy easy voltál. Easy volt. Rohadtul kakálnom kell. Kartol a vége. Nekem rajzolt régen, amikor pelenkás gyerek voltam, mindig olyanokat postam. Minden ló! Én hittem a görög istenekben. Tényleg. Nem tudom miért. De hülye azok réteztek, nem? Én nem tudom. Az Olympus, az nem egy joghurt? A görög joghurt. Emlékszem, volt irodalomóránk, és akkor vettük a görög isteneket, és ugye nektárt tettek, vagy mit? Vagy hektárt, nem tudom. Nektárt akkor... ittak, de mindegy. Hát de ha megalvat, akkor azt meg lehet enni. Mint a vér, az is megalvad, azt meg tudod enni. Azt már nem iszod, mert az már nem képlékeny állapotú. De bazd meg... Ja, és akkor kérdezte a irodalomtanárnéni, hogy hogy mi? Ja, hogy mit esznek a görög istenek, meg... És én troll voltam, és tudod mit válaszoltam? Mondjad már! De elfelejtettem! Ja, eszembe jutott, várjál. Néha kihagy az agyam.
az eszem, vagy mi. Ja, hogy mit tesznek a görög istenek, én meg azt mondtam, hogy görög Yakultat. Milyen troll voltam! Milyen troll gyerek volt. Gyere már fel! Ja, nem kutyásat. Nem fűznek jó emlékek a kutyáshoz. Ja, kellett még egyszer olyan is volt, nem oviba, hanem általános súlyba. Napközis voltam. Szólt egy kövér gyerek. Évfolyam társam. Nem, az másik téma. Elfingotta magát csendes órán. Jó, olyan büdös volt. Meg olyan is volt, hogy ragaszkodtam egy hullahop karikához, és akkor képzeld el, hogy kis takony gyerek voltam, és akkor jöttek a nagyok, a gangsterek, tudod, így húztak maguk után, mert elvették a hullahop karikámat, én meg azzal akartam játszani, és akkor végighúztak a kutyaszeren, az tiszta, és fehér póló volt rajtam, az tiszta hódbüdös voltam. Kellemetlen érzés voltunk. Mi a kurva büdös faszopó anyád ez? Az. Te geci buzi kurva anyád. Hát a kurva anyádat, hogy az elején meghalok, bazd meg, mert geci kurva anyád az. Segítség! Kussolj már el! Segítség! De beragadtam, faszom, üsd már innen. Mi ez? Nézd már. Várjál meg a timerrel, faszopó, nem tudom melyik vitte ki. A kurva életben már, hogy... Jó, lehetetlen megugrani. Ennyi. Szar. Jó, lehetetlen. Jó, lehetetlen. Várjál, én megyek következőre. Na ne szórakozzál velem! Ez mi a geci? Takarodjál már. Isten, de kurva menő vagyok, bazd meg! Anyádat! 232 fai 220-ra, bazd meg, ez igen! Ó, azt hittem, geci. Na, most megugrok. Ja, hogy itt lehet szörfölni. Ja, jó van. Ez igen! Ez igen! Ez nagyon jó ló volt. Holy shit. Perfect. Lehet hallani, hogy eszek? Perfect. Holy shit. Miért? Ne fenyegessé, bazd meg! Perfect. Amúgy meg úgyis unbannolnak, tehát tök mindegy. Holy shit. Perfect. Érted? Wicked sick. De te akkor menő vagy, tehát veled ne szarozzak, ugye? Ezzel arra akartál tehát, célozni, nem? Nem. De miért? De én nekem ez úgy jött le, hogy te így azt mondtad nekem, hát én egy fasza gyerek vagyok, ne szórakozz velem. Nekem ez így jött le, tudod? De nem, ezt most nem rosszból mondom, meg nem sértésből, tényleg. Nem csak idegesít. Mármint mi, hogy ettem a mikrofonba? Csám, csak... Jó, abba hagyom amúgy.